Szia, üdvözöllek! Máté Valentin vagyok, és ebben a videóban most azt fogom neked megmutatni, hogy hogyan tudod megvásárolni a kiválasztott termékedet. Feltételezem, hogy ezt az én oldalomon keresztül szeretnéd megtenni, ami a moringahome.com, ezen belül is a termékek menüpontra kattintva. Miután elolvastad ezt a leírást, az első dolgunk az, hogy kimásoljuk a szükséges partneridét. Ezt úgy tesszük meg, kijelöljük ezt a számot, majd jobbklik, másolás parancsal, vagy Ctrl-C billentyű parancsal kimásoljuk ezt a kódot. Ezután lejjebb görgetünk, megkeressük a kiválasztott terméket, tegyük fel, hogy ez most a Moringa Life Green Tea-ja. Ezután rákattintunk a tovább a webshopra gombra. Ekkor az oldal átirányít minket a Moringa Life webáruházába, ahol egyetlen dolgunk lesz, ki kell keresnünk ezt a Green Tea-t. Itt is van. Ha megtaláltuk, egyszerűen csak kattintsunk a zöld kosár ikonra, ekkor az oldal behelyezi ezt a zöld teát a kosarunkba, amit úgy láthatunk, hogyha ráhúzzuk a kosárra az egeret. Itt pedig kiválasztjuk a fizetek gombot. Ekkor már látni fogod, hogy a kosaradban szerepel egy darab Green Tea. Ezután pedig ki kell töltenünk a regisztrációs űrlapot. Meg kell adnunk a partneridét, amit az előzőekben a másik oldalról kimásoltunk, ezt úgy tesszük meg, hogy ide belekattintunk, jobbklik és beillesztés. Ezután meg kell adnunk az e-mail címünket, meg kell adnunk egy felhasználó nevet, amivel a későbbiekben majd be tudunk lépni az irodába, meg kell adnunk egy jelszót, ide meg kell adnunk ugyanazt a jelszót, és meg kell adnunk a telefonszámunkat nemzetközi formátumban, ami úgy néz ki, hogy plusz 36, és ezt követően a telefonszámot 20-as, 30-as, 70-es, vagy épp amilyen a tiéd. Ezután meg kell adnod a születési dátumodat, nap, hónap, év. Kell választanod egy megszólítást, ami úr, hölgy vagy cégnév, meg kell adnod a keresztneved, vezetékneved, irányítószámod, a várost, ahol laksz, egy utcát és az ahhoz tartozó házszámot. Majd bele kell kattintanod az ország részbe. Itt, ha te Magyarországon laksz, akkor nyomsz egy H betűt, és egyből ki fogja neked dobni a Hungaryt, amire rákattintva ki is választottuk az országot. A szállítási címet csak akkor kell megadni, hogyha az eltér a számlázási címtől. Itt az oldal már írni fogja neked, hogy szállítási díj fog keletkezni, ami a csomag értékén felül 10 euró. Fizetni többféleképpen tudsz, fizethetsz PayPal-on keresztül, ezt a lehetőséget választva az oldal automatikusan át fog irányítani a PayPal-nak honlapjára. Van egy Software Überweisung, ami egy azonnali átutalási megbízás, és tudsz fizetni hitelkártyával, illetve bankkártyával. Én ezt a lehetőséget szoktam ajánlani, mert szerintem ez a legbiztonságosabb. Válasszuk ki, és ezután meg kell adnunk a hozzátartozó adatokat. A kártyabirtokos, ez a kártyánk elején található név, kártyaszám, ez is szintén a kártya elején található 16 jegyű szám. Ez itt a kártyának a lejárati dátuma, amit szintén a kártya elején találhatunk, és meg kell adnunk a kártyánk biztonsági kódját, ami a kártya hátulján található 3 jegyű szám. Ha ezeket mind kitöltöttük, lejjebb görgetünk, és kipipáljuk ezt a mezőt. Ezzel elfogadjuk az általános szerződési feltételeket. Ha ez megvan, rákattintunk a tovább gombra, és már meg is rendeltük az általunk kiválasztott terméket. Ha bármilyen kérdésed van, vagy segítségre van szükséged, a videó alatti elérhetőség bármelyikén megtalálsz. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, szia!